Köszöntöm Önöket, műsorunk mai vendége Simonics Gabriella, a Szivárvány óvoda vezetője, üdvözlöm. Szép jó napot kívánok én is! Beszélgetésünk apropója pedig, hogy az idei esztendőben immár 15. alkalommal, hát egy jubileumi szám, rendezik meg az óvodai szakmai napokat itt Érden, itt a városban. Mi a célja tulajdonképpen ennek a rendezvénynek? A rendezvény célja, hogy az egymás mellett működő óvodák megmutassák egymásnak, hogy mi is az a szakmai plusz, amit a mindennapi életükbe be tudunk csempészni, éppen azért, hogy a gyerekek minél inkább fejlesztő hatás alatt legyenek. Az, hogy megismerjük egymás munkáját, kicsit tájékozódjunk, hiszen ebben a mostani pedagógus szakmai napok sorozatban több előadás is lesz, ami mindegyik nagyon-nagyon érdekes lesz. Én mindenkinek tudom ajánlani, hogy amennyi ideje van, ezeket az előadásokat látogassa, hiszen a gyakorlati tapasztalatok mellett elméleti tudáshoz is juthatunk. Mit lehet elmondani egyébként, hogy az egyes tagóvodák mennyire tudnak egymással közreműködni, vagy van-e erre lehetőség egyáltalán? Mint az köztudott, Érden a város óvodái két nagy egységbe, a Kincses óvoda egységbe és a Szivárvány óvoda egységbe tagozódnak. Egy-egy óvodai egységen belül működnek a szakmai munkaközösségek, amelyek a tagóvodák tagjaiból, pedagógusaiból áll össze, tehát a tagóvodák közötti együttműködés ott nagyobb. Ilyenkor most az egész város betekintést nyerhet a másik óvoda életébe. Ezeket a programokat milyen gondolat mentén szervezik meg? Ugye most 3 hetesre szűkült, ugye eddig 4 héten át tartott ez a programsorozat, most a 3 hétben milyen programokat szerveznek, illetve milyen gondolat mentén szervezték meg az idei évben ezt a rendezvényt? Az idei évben éppen azért, hogy ne húzódjon ilyen nagyon hosszú ez a rendezvénysorozat, abból indultunk ki, hogy minden óvoda kap egyetlen napot, ami megmutathatja magát. Így például a Szivárvány óvodában lesz a záró rendezvény, ott egész nap előadások, és majd délután a már hagyományossá vált obitudi várja a kedves vendégeket. Ebben az évben a program összeállításakor is kiderült már, hogy elsősorban az esztétikai neveléshez, lásd rajzolás, mese, tánc, népi tánc, gyermekjátékok kapcsolódnak ezek a programok, de vannak olyan programok, amik ebből kiemelkedően egy kicsit más szeretnének megmutatni. Például a Tusculánum tagóvodában a kutyás terápia, amit a kolléganő, a fejlesztő pedagógus már gyakorol a gyerekekkel. Szeretnénk megmutatni azt, hogy ennek milyen lehetőségei vannak, és milyen nagy eredményeket lehet vele elérni. Már kaptunk jelzést, hogy külsős, tehát Török Bálintról kolléganők érkeznének erre a rendezvényre is. Jellemző egyébként, hogy a környező települések óvodái vagy óvoda pedagógusai is becsatlakoznak ebbe a rendezvénybe, érdeklődnek a programok iránt? Nyitottak ezek a rendezvények, a programot el szoktuk küldeni a kistérség óvodáiba is, sőt itt Érden az általános iskolák is megkapják ezt a programot, hiszen már náluk is beindult az iskolai pedagógiai napok. Érdeklődnek, úgyhogy szeretjük, hogyha jönnek, szívesen látunk mindig minden vendéget ezeken a programokon. Mikor lesz a megnyitója ennek az eseménysorozatnak, illetve mivel nyitják ezt a rendezvényt? A megnyitója az március 3-án hétfőn 2 órakor a Napsugár tagóvodában lesz, és ott a gyermekekhez igazított nevelésről fog előadást tartani Antal Judit, aki már itt Érden többször is megfordult, hiszen tanfolyamot is vezetett néhány évvel ezelőtt, és ezek nagyon eredményes tanfolyam volt, úgyhogy ő nagyon nagy tudással rendelkezik, több szakkönyvet is írt. Ez lesz azon a napon a program, én biztos vagyok benne, hogy nagy-nagy érdeklődésre számíthatunk. Ugye említette, hogy a mesének igen fontos szerepe van óvodáskorban, ugye több előadás is szól majd erről, többek között ugye itt kedden, március 4-én érzelmi intelligencia nevelése mesével, illetve lesz a mese fontossága, szerepe az óvodáskorú gyermekek személyiségfejlesztésében. Mennyire fontos ebben a korban a mese? A rohanó világunkban ugye az a gyakorlat, hogy délután, amikor a kisgyermek hazamegy, általában tévé, videó, számítógép elé ül, ami ugyan látványilag túl sokat ad a gyereknek, néha nagyon sokat is. Éppen ezért tartjuk fontosnak a mindennapos szóbeli
tehát felnőtt által, vagy akár gyerek által, a nagyobb testvér mesélhet a kisebb testvérének, hogy minden nap halljon a gyerek élő szóban elhangzó mesét, mert ez a gondolatait úgy mozgatja meg, a képzeletvilágát, tehát nem látja, hanem saját magának kell elképzelni, és ez érzelmileg is, sőt értelmileg is nagyon-nagyon fejlesztő hatásra van a gyerekekre. Mi a tapasztalatuk? A szülők mesélnek a gyerekeknek? Hát egyre inkább az a gyakorlat, hogy nagyon-nagyon keveset mesélnek. Kevés az a kisgyerek, aki úgy jön óvodába, hogy tegnap anya ezt mesélte, tegnap előtt ezt a mesét hallottam, én ezt már ismerem, hogyha esetleg az óvónéni elalvás előtt, hisz minden csoportban elalvás előtt mesével próbáljuk a gyermekeket megnyugtatni, kicsit tovább víve a lehetőséget, hogy amíg el nem alszik, a gondolatvilágában megjelenhetnek ezek a képek, amelyeket szóban hallott. Igen, sajnos nagyon kevés már az a szülői háttér, ahol a gyerekeknek mesével zárják le a napját. Ha jól értem, ugye ez a szakmai napok elsősorban óvodapedagógusoknak szól, ugye nekik szervezik a programokat, de akár hasznos lehet, hogy részt vehetnek esetleg a szülők, és akkor egy picit az ő gondolataikat is át lehet rendezni? Igen, természetesen, hiszen ezek nyitott programok, a meghívó alján ott is van, hogy mindenkit szeretettel várunk. Egy szervezés szempontjából egy nagyon fontos, hogy bárki jönni szeretne hozzánk, mert ott nyitott kapuk vannak, kérjük, hogy jelentkezzen be előre, hiszen nem mindegy, hogy 10 vagy esetleg 25-30 vendégre kell megszerveznünk egy-egy alkalommal magát a befogadást. Ha a programot tovább nézzük, ugye van itt még egy érdekesség, ugye a néptánc fejlesztő hatása az óvodában. Mennyire van lehetőség arra, hogy az óvodában néptáncot oktassanak, vagy néptáncoljanak a picik? Egyre több óvodában előtérbe kerül ennek az oktatása is. Vannak óvodák, például a Napsugár tagóvoda, ahol óvópedagógus és egyben táncpedagógus jár minden héten a gyerekekhez, és néptáncot tanulnak. Ezt a gyerekek nagyon szeretik, hisz az én unokám is ide jár. Minden egyes alkalommal jön és mondja, hogy Tündenéntől ezt tanultuk, Tündenéntől azt tanultuk. Ismerek több olyan óvodát, ahol maga az óvodapedagógus tart néptáncfoglalkozásokat, és természetesen a héten minden nap belekerülhet az énekzene foglalkozások anyagába is maga a néptáncolás. Sokszor a gyerekek kezdeményezik ezt, és akkor a gyerekek kezdeményezéséből tudja az óvónő tovább fejleszteni ezt a játékformát. Itt elsősorban egyébként az a cél, hogy a gyerekek szinte minden nap mozogjanak egy picit? Természetesen, mint az iskolában is ugye van a mindennapos kötelező testnevelés, ez az óvodában is előtérbe szorul. Tudjuk azt, hogy a magas csoportlétszámok miatt a csoportszobák elég zsúfoltak, ezért minden nap, csak ha esetleg jégeső esik, akkor nem, vagy hogyha nagyon ködös az idő, de lehetőség szerint nagyon sokat visszük a gyerekeket a friss levegőre, az udvarra, ha más nem, akkor egy kicsikét ki tudják magukat szaladgálni, hiszen a felszabadult mozgás is nagyon nagy hatással, fejlesztő hatással van a gyerekek fejlődésére. Említettem már itt érintőlegesen, hogy kutyaterápiás fejlesztésről is szó lesz majd itt az program sorozatban. Hogyan fog ez zajlani? Mi is fog történni? Megjelenik-e ott egy kutya, illetve mennyire fontos a gyerekek életében akár egy kutya, vagy bármiféle kisállat? Tudjuk nagyon jól, hogy a gyerekek azok mennyire érdeklődőek az állatok világa iránt. Ez már egy kitapasztalt módszer, mondhatom így, hiszen a kolléganő, a fejlesztőpedagógus Cseri Viki, ő már a saját gyakorlatában, hiszen tudjuk jól, hogy a Tusculánum óvoda fogadja az autisztikus jegyeggel küzdő gyerekeket, és az ő nevelésükben, az ő fejlesztésükben már ez a pár alkalom is nagyon nagy fejlesztő hatást ért el. Látjuk azt, hogy a gyerekek egy más élőlényen keresztül mennyire képesek megnyílni a többi felnőttnek, illetve a többi gyereknek is. Ugye most eddig beszéltünk a gyerekekről, hogy nekik mi a jó fejlődésük szempontjából, de azért itt szó lesz magukról az óvodapedagógusokról is. Például van itt egy olyan pont, hogy óvodapedagógusi portfólió készítése. Hát ez mit is jelent? Hogy fog ez kinézni? Ez egy előadás lesz. Ugye mostanában egyre többször halljuk, hogy a pedagógus életpályamodell, a pedagógusok minősítése, és ahhoz, hogy egy pedagógus a gyakorló szint után tovább juthasson különböző fokozatokba, ahhoz mindenféleképpen egy megmérettetés, egy szakértő által
szakértői bizottság által előkészített, úgymond vizsgabizottság előtt kell majd az óvópedagógusoknak vizsgázniuk, megmutatni, hogy a mindennapi gyakorlatban hogy is néz a munkájuk, és ezt a munkát előkészítőleg kell most minden óvópedagógusnak megírni majd ezt az óvodai portfóliót. Azok az óvónők, akik már hosszabb gyakorlattal rendelkeznek, nekik kicsit könnyebb lesz, hiszen tehát mindennapos gyakorlatot kell leírni, nem az elméletre kíváncsiak. A pályakezdőknek pedig azért vannak ott a szponzorok az óvodában, hogy segítsük őket ezzel a portfólióírással is. Ugye, ha átnézzük a programot, azért a 3 hét az elég változatos, és az elmúlt 15 évben is mindig más és más előadó jelent meg ezeken a rendezvényeken, eseményeken. A program zárása az most március 21-én lesz. Ez mennyiben más, mint ami a 15 évben volt, vagy mennyire hasonló? Hogy hogyan alakul majd az esemény sorozat zárása? Az esemény sorozat zárása délelőtt 2 előadással indul, amelyet az óvodában működő pszichológusunk fog tartani, illetve a pedagógiai szakszolgálat által kirendelt pszichológus fogják tartani. Ők anya és lány, akik nagyon nagy tudással rendelkeznek, a gyerekek szívesen vesznek részt az ő foglalkozásaikon. Ők fognak tartani a legfőbb kincsünk a gyermekről egy előadást. Természetesen szeretnénk, hogyha ez nem csak előadás, hanem egy interaktív együttműködés is lehetne, tehát kérdez-felelek, oda-vissza élmények, tapasztalatok elmondása. Ezután dr. Kukla Balázs, pszichiáter, aki már második évben jön hozzánk, és nagyon jó előadó fog szintén beszélni arról, hogy a gondolataink hogyan nyilvánulnak meg az érzéseink hogyan nyilvánulnak meg utána a gondolatainkba. Ezen a napon sor kerül Ilka Gábor miniatűr szobraiból a kiállítás is. Érdemes őket megnézni, mert nagyon-nagyon sok érzelmet hordoznak ezek a kicsiny szobrok, és természetesen miután ez lesz a zárónap, délután a szokásos ovitudival, az óvodapedagógusok vidám vetélkedőjével zárjuk a rendezvénysorozatot. Itt a rendezvények után, ugye a programok után mennyire van idejük, energiájuk még az óvónőknek egymással beszélgetni picit, tapasztalatcserére mennyire van lehetőség? Azért szervezzük ezeket a programokat egyrészt a délelőtti időszakra, másrészt pedig egy kora délutáni kezdéssel, hogy az érdeklődő pedagógusok utána egy úgymond szabad beszélgetésre kicseréljék a saját tapasztalataikat, mi az, amit egy előadás esetleg, vagy egy bemutató megindított bennük, ők hogyan, mind szeretnék ezeket a tapasztalatokat beépíteni a további munkájukba. Tehát egy kellemes beszélgetés szokott mindig kialakulni ezután, és akkor van úgy, hogy egész 6 óráig, amíg az óvoda be nem zár, elhúzódik egy-egy ilyen beszélgetés. Hát reméljük, hogy az idei esztendőben is igen jól fog sikerülni ez a programsorozat, mint ahogy az előző években is volt. Köszönöm szépen, hogy itt volt, és mindezt elmondta nekünk. Én is köszönöm szépen, és mindenkit nagyon sok szeretettel várunk. A nézőknek pedig köszönöm a figyelmet, 4 Szemköz című műsorunkat látták, adásunkat megnézhetik a www.érdmediacentrum.hu internetes oldalon is. Viszontlátásra.